remélem. A 100-as körbe, hogyha beletalálnék, 2 halomnyi pénz lenne az ajándék. Twist, twist, a casino twist, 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 a casino twist. Gyere közelebb, járjuk együtt. Gyerünk, indul a nézőtér is. Ez az, mindenki mozog a téren. A zsebeimet pénzzel teletölteném, a biciklimet kedilekre cserélném, a tengerparton luxushajót bérelnék, a napfényben a hullámokon repülnék. Twist, twist, a casino twist, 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 a casino twist. Remeg ez a tánc, nem kell tőle félni. Mi az a tánc, fiatalok? Talán rumba? Talán szamba? Talán mambo? Hát akkor mi? A legfényesebb mullatokba bejárnék, a táncparkett ördöge lehetnék. A legszebb lányok csak kísérem várnának, a Lidóban egy tisztet velem járnának. Twist, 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 a casino twist, a casino twist, twist, a casino twist. Ha szól a zene, hidd el, mindenki tisztel. A casino twist, a casino mindenki twist, a casino twist, twist, a casino twist. Most jobbra, a casino twist, most balra, a casino twist, most hátra, a casino twist. Hölgyeim és uraim, hát azt gondolom, hogy a legnagyobb siker a mai napon az élménytánc 50 felett csoportjának szólt, de talán ezen nagyot bővíthetünk ebben a pillanatban, hiszen nem csak az élménytáncosok, hanem a közönség soraiból is nagyon sokan megtiszteltek minket, megtisztelték táncosainkat azzal, hogy feljöttek a színpadra, de a közönségnek is jár a dicséret. Én folyamatosan figyeltem, hogy kik azok, akik legalább minimális ütemben, vagy minimális mozgással felvették az ütemet. Köszönöm szépen önöknek is. Ilyen finálét kívánok a mai napon minden olyan tánccsoportnak, minden olyan fellépőnek, aki a színpadon itt ma megfordul.